Mama. Mit találtál? Ez is a tiéd? És mit kaptál még? Mit kaptál még? Csak nem éhes vagy? Pocókám. Pocok bajnok. Hoppá. Na. Köszönöm. Jaj, de drága vagy. Egyed csak meg. Adri. Adri, ő is mindjárt felébred. Együtt nonókáztatok. Ő is nonókázott. Jót aludtál? És jót álmodtál? Mit álmodtál? Nem. Hamu, edd meg. Adri. Autó. Mi az ott? Csak nem egy bringa. Bicikli. És kié az a bicikli? Kinek a 2 éves biciklije az ott? Dori. Bisi. Autó oda. Igen. Bici? Úgy mondtad, bici? Miért nem eszed meg? Mam. Ez jó volt? Igen. Mi van odaírva? Boldog születésnapot, Khaled. Azt írtam oda, igen. Miért nem eszed meg? Jó fel vagy? Mama. Mondja, csillagom. Hát mi ez? Jessum Pepi. Ez kinek a legolja? Ti. Igen. Mama. Még kérsz olyat? Kivit? Szendvicset nem eszel még? Itt vannak finomak. Nem? Azt most nem. Jó. Még korán van. Hát de miért nem eszed meg? Mit nyalogatod? Őrült jó pofa, de edd meg szívem, Ondo. Nem értenek. Mama. Tessék. Na, mi a helyzet?
Az. Kenyeret szeretnél? No, need a fati. Hova? A térre? Le a térre? Ahol a néni szokott neked kenyeret adni, meg a bácsi is hammózott? Arra gondolsz? Hol a hinta van? Nem? Oda menjünk le a bringával? Biciklit vigyük le? Jó! Jó. Úgy lesz. Apát felkeltjük, harapunk valamit, és lemegyünk, jó? Ebéd? Autó, olyan. Jó. Hát az autód? Ez egy bicikli. Ez még nem autó. Bicaj. Na. Ó, köszönöm, te csak oda az asztalra, ahol a fogpiszkálok annak. Ott jó helyen lesz. Mi? Jaj, de rendes vagy, köszönöm. Ez az enyém lehet? Köszönöm szépen. Mennyi csokit van neked? Hoppó. Apu. Jó. Jó le? Oké. Akkor egyed édes. Hányat bírsz megenni belőle? Ügyes vagy. Oda. Jó. Mama, oda. Ne, ezt ne csinálj, mert azt hiszem, hogy meg akarsz fulladni éppen. Meg akarsz fulladni? Ne. Nagyon humoros. Mama. Mondja. Papa. Hát mi van ott? Mit látsz? Mama. Tessék. Mama. Apu. Lufikát? Hát nézd, csak ott van a földön. Ott van. Majd ezeket is leszedjük, jó? Mindegyikkel lehet játszani. Mama. Vigyázzak rá? Oké. Kész, persze. Na, azzal mi lett? Mi lett az olyan picike? Mama. Ó, köszönöm. Jaj. Mama. Oda. Jó. Ide tegyük? Dobhatom? Nem, oda. Oké. Bocsánat. Mi? Mama, mi? Szedjük le? Na jó, szedjük le. De akkor ezt le kell tennem addig, jó?